Good afternoon, dear colleagues. I would like to start our meeting. Üljön le, kérem. Dear colleagues, first item, adoption of our agenda. Have you any comments or question? Terrier! És akkor most az, hogy sajt... Na, hogy van angolul? Ezt mondjuk akkor is, amikor fényképeznek minket. 9 o'clock. I hope we can start 9 o'clock. Nem egészen, de van egy ilyen madár is. Okay, third items, approval of minutes of meeting for our meetings minutes we can approval. Have you any comments or questions? Határeset. Én azt mondom, hogy fogadjuk el a választ, jó? A fiatalember tudása önmagáért beszél. Igen, önmagáért beszél, csak sajnos nem angolul. Én a magam részéről a vizsgát befejezetnek tekintem. Mindenképpen. Nos, how are you? First, fourth items, protection of the European Union's financial interest, combating fraud annual report 2023. We can consideration of draft report. Hiszen tulajdonképpen akár ezt is jelenthetné. Igen, logikusan hangzik. Hogy mondjuk azt angolul, hogy államtitkár? Overlapping of important EP committee businesses. Sorry for that. I feel confident that we will recover time by... Mit mondott? Tőlem kérdi? Az én apám is államtitkár.